Sziasztok! Ebben a videóban egy Airsoft maroklőfegyvert szeretnék nektek bemutatni, amit mi a taiwangun.com-ról rendeltünk egyik barátomnak és egyben csapattársamnak. A pisztolyt az STTI gyár készítette, és lényegében egy M9-es Berettáról van szó. A dobozát felnyitva kapjuk szokásos sallang papírokat, kapjuk magát a pisztolyt, imbuszkulcsot, némi BB-t, valamint a pisztolyban kapjuk a hozzájáró tárat. A pisztolyunk gázos, greengázzal működik, viszont lövésnél a szán nem mozog hátra, ez egy fix szános változat. A fegyverünk kívülről teljesen ABS műanyagból készült, belül fémelemeket tartalmaz, fém alkatrészeket tartalmaz, ezek valószínűleg Spiaterből készültek. Ennek köszönhető, hogy a fegyverünk igen könnyű, összesen 350 g teljesen a tömege. A fegyver külsején megtalálhatóak a kezelőszervek, amik az eredeti fegyveren is rajta vannak, viszont itt semmi nem működik, minden fixen rá van öntve, semmit nem tudunk kapcsolni, átállítani. Egyedül a tárkioldó az, ami működik, illetve a fegyver másik oldalán van egy biztosítónk, amit hogyha hátrahúzunk magunk felé, az elsütő billentyűvel nem tudjuk elsütni a fegyvert, be van biztosítva a fegyverünk. Előre tolva tudjuk kibiztosítani a pisztolyt, ekkor már az elsütő billentyűvel el tudjuk sütni a fegyvert. Ahogy látható a videón, a kakas az mozog a fegyveren, imitálja a lövést. A kézzel is hátra tudjuk akár húzni, de revolverezésnél is mozog, amikor lövünk. A fegyverünk az 310 fps teljesítményű, ami úgy gondolom, hogy egy ilyen fixános pisztolytól teljesen jó. Épületharcban vagy közeli ellenfelek leküzdéséhez teljesen rendben van, messzire meg egyébként sem pisztollyal fogunk lövöldözni. A pisztolyhoz egyetlen egy darab tárat kapunk, ez szintén műanyagból készült, 23 BB befogadására alkalmas. Szokásosan betöltőszelep a tár alján, kieresztőszelep a tár tetején, hátul található. Így első ránézésre én azt mondanám, hogy talán a kieresztő szelep nem cserélhető, ugyanis itt nem lehet hozzáférni, nem lehet kitekerni. A tárajkat az biztos le lehet venni, látszik a kialakításán, hogy előre lehúzható. Itt valószínű hozzáférünk a betöltő szelephez. Ha esetleg tönkre menne maga a szelep vagy a tömítés, akkor azt tudjuk cserélni. De a későbbiek során majd kiderül, hogy mennyire szerelhető, javítható, felújítható maga a tár. Mi egyből vettünk hozzá még egy tárat is, pisztolyról lévén, ugye két tárral szokás kijárkálni, a 23 BB az nem egy hatalmas kapacitás, akár egy épületharcnál is gyorsan ki lehet üríteni a tárat, azért mindenféleképpen jól jön, hogyha van még egy tárunk a fegyverhez. Amiről még nem beszéltem, az imbuszkulcs, amit adnak hozzá, ez a hop-up állításához szolgál. A fegyveren nagyon egyszerűen oldották meg a hop-upot, nem kell stifteket kinyomkodni, leszedni a szánt. Kívülről van rajta egy kis csavar, egy imbusz csavar, amiben a kulcsunkat bele tudjuk helyezni, és ezt tekergetve tudjuk állítani a fegyver hop-upját, a hop-up hatást. Gyorsan, egyszerűen, szinte mondhatni primitív módon beállítható a fegyver hop-upja, nagy szaktudást nem igényel, nem kell szétszednünk a fegyvert, iszonyat gyorsan meg lehet oldani. Mi ezt a fegyvert, mint mondtam, a Taiwangunról rendeltük, 5900 forintnak megfelelő euróért vásároltuk meg. Ez a fegyver itthon, az itthoni boltokban 10 000 forintot ér, annyit kérnek el érte. Mi úgy oldottuk meg, hogy megvártuk a srácokkal, még több embernek összejön rendelése, egy nagyobb rendelést adtunk le, ezáltal lett egy akkora értékhatárunk, hogy már megkaptuk az ingyen postázást, és ingyen elhozta a futár nekünk, annyi, hogy 3-4 napot kellett rá várni, még ugye külföldről a futárszolgálattal megérkezett, de csak azt nézem, hogy ezen az egy fegyveren 4000 forintot spóroltunk, akkor én azt mondom, hogy már megérte, hiszen ezt a pénzt el tudjuk költeni lőszerre, el tudjuk költeni gázra, 4000 forintból azért egy jó darabig el tudunk lövöldözni. Összességében a fegyverre én azt tudom mondani, hogy jó fegyver, mindenféleképpen érdemes
lehet megvenni, nem csak kezdőknek, akár haladó játékosoknak is. A gázosokkal ellentétben, illetve hát a szánhátrasiklásosokkal ellentétben ez jóval kevesebb gázt fogyaszt. Egy tárral, egy töltéssel legalább 3-4-szer annyi lövedéket ki tudunk vele lőni, mint egy szánhátrasiklásossal, mert ott ugye gáz használunk el arra is, hogy a szánt hátra löki a fegyver. Itt ilyenre nincs szükség, jóval kevesebb gáz használ, takarékosabb. Tehát jó kis fegyver, én csak ajánlani tudom mindenkinek. Ha tetszett a videóm, nyugodtan lájkoljátok, későbbiekben lesznek még majd fegyverbemutatók, fel is iratkozhattok a csatornára, és akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, sziasztok!